Az előző villámguruban már beszéltünk egy percet legalábbis a plánozásról, de szerintem erről sosem elég. Sosem elég. Beszélni. Úgyhogy most segítségül hívtad Atesta Kóser Hentest, aki most föl fog téged szeletelni. Tessék, parancsoljon. Tehát egy ilyen darab embert úgy kezdünk el szeletelni, hogy ugye most a teljes létet, ha benne van, és én is benne vagyok, az a kis totál. Következő plán, megyünk összefelé, hogyha itt váglak el, nyisz, ez az amerikai plán, ugye ez tudod, miért alakult ki? Hát, hogy Amerikával, biztos a reklámok miatt. A fenét, hogy a Western félbe lássák a pisztolytáskát, és nagyon fontos volt. Következő, valahol itt szeletelve, bőszekond. Kínaiak tantiernek hívják, mindegy. Tantien? Oké. Igen. Következő, szűk szekond, ezt legfőképpen a híradókban látjuk. Igen. Ugye, amikor így beszél a kis emberünk. Ezt, hogyha megyünk össze, premier plán, és akkor, hogyha ennél összebb megyünk, az már a szuper közeli, akkor kezdünk el vágni, ha már itt beértünk a szemöldöködig. Szemöldökhöz beértünk, és akkor indulhat el alul is közép. Tehát ez ilyen ökölszabály szószoros értelmében. Hát meg sőt, ökölszabály az, ha már a Hentes beszél, hogy sose vágunk izületnél. Tehát, hogyha itt vágjuk el, hülyén néz ki, ha Csuklódnál vágjuk el, valahol itt, akkor hülyén néz ki. Mars Puli a Holdon, Magyar Holdkompa Magyar Podcast Rádióban. Paralimpiai úszó kamerával János a világbajnok mikrointerjúkat készít.